A másik az, hogy ez a francos nótázás, hát ez... Nem szerettem sose. És mindig olyan ebédeltünk, jól laktunk, és akkor visszafele, mikor mentünk, mindjárt ezt a szolgvesz, hogy nóta! És aztán csak mindjárt majd oda. Mindjárt hazaérünk, addig nem kezd elkapkodni. Hát. Azt mondja, szóval nem tudnak nótázni. Jól laktak húsos tésztával. Nóta! Gyorsabban lépkedtünk, hogy majd legalább egy verszakot ellógjunk. Azt mondja, na, repülő! Hát gyorsan főtöz kezdembenek vágni magát. Volt, aki nem vágta főtöz. Látta, hogy malévgép volt. Na szóval elég hozzá, hogy nóta, végre nem úsztuk már meg. Na, aki a nótát kezdi, azt mondja. Tüzérek, 3-4. Ez a bevezetés. Na, erre lép be az egész üteg, azt mondja. Tüzérek, 3-4. Tüzérek. Ez így a nóta, azt mondja. Így van, na. Azt mondja. Ez a dob. Tüzérek, 3-4. Tüzérek, megjöttek-e már? Jászberényi tüzér, az vígan szalutál, ha muszáj végig a város. Így van, na hát. Hát persze, csak ha muszáj, mert ha szembe jön mondjuk a tűzoltó vagy a posás, akkor nem kell. Eleinte, amikor mentünk ki moziba, sötétben, nem tudtam, ki jön velem szembe. Annyi sapkája volt, mondom. Bakter volt. Aztán meg nem tisztelektem, nem bakter volt. Jaj, de aztán utána lapátoltam, nem hakölt, hanem így. Ha jöttek két utat, akkor mind a két kézén. Na, szóval. Hadd énekeljem már végig egyszer ezt a nyavarút. Tüzérek, megjöttek már. Jászberényi tüzér, az vígan szalutál, ha muszáj végig a városon, zászló is lobog. Itt is egy, ott is egy, kislány mosolyog. Megáll még Berégyben a katonavonat, csak katonabanda hújja, húzza. Tovább, nótájukat megjöttek a jászberényi tüzérek. Nézzétek, milyen... Komolytalan népség, az már biztos. De majd mindjárt fegyelmet csinálok én. Volt nevetni? Na szóval elég hozzá, hogy nézzétek, milyen nyalka legények vagyunk mi, ajtóablak nyitva, tárva, minden kislány minket várva, megjöttek a jászberényi tüzérek.